Új irányt vett a kormányoldal Dobrev Klára utáni oknyomozása. Eddig úgy tudtuk, hogy egy hazátlan, elvtelen kommunista, aki a háttérhatalom kiszolgálója. Most viszont, minthogyha arra célozgatnának, hogy Dobrev egy bolgár nacionalista, aki visszasírja a Sztojcskov korszakot, amikor Európa egyik legjobb válogatottja volt a bolgár. Dobrev Klára a csütörtöki Bulgária-Magyarország válogatott mérkőzésen kinek fog szurkolni? Én nem akarom megkérdőjelezni Bohár Dániel hűségét a magyarsághoz, és igazán nem szeretném bajba keverni, hogy a végén Szájer József pincéjében fóliázzák be, de egyáltalán hogy merült fel benne, hogy Dobrev, Gyurcsány vagy bármilyen ellenzéki a magyar válogatottnak szurkol? Azért én itt látok egy csepp lopakodó gyurcsányizmust, és elvtársak, ami ma egy csepp, az holnap akár egy pusztító árvíz is lehet. Mert mi lesz a következő? Talán az, hogy a ballipsi emberek is a karácsonyt ünneplik, és nem Sztálin születésnapját? Vagy hogy részei a magyar kultúrának az olyan idegenszívű hígmagyarok, mint Ady Endre vagy József Attila? Vagy olyan hazugságok kezdenek el terjedni, hogy az István a királyt a liberó Bródi János írta? Éberség, Bohár elvtárs, éberség! A kérdéssel szembesülő DK-s árnyékkancellária miniszter és árnyékkormány szóvivő is érezte, hogy itt nincs jó válasz. Az, hogy Dobrev bolgár ultra lenne, az nem elismerhető. Az, hogy a magyaroknak szurkol, az nyilván fogalmilag kizárt, így maradt. Magánügy, hogy kinek drukkol, és magánügy, hogy ki milyen programot választ hétvégén magának. Magánügy. Hát, azért ez talán túlzás. Annak azért lenne hírértéke, hogyha a magyar árnyékminiszterelnök a magyar válogatott ellen szurkolna, de jó, valójában úgy értették, hogy a gusztustalan alja provokációra nem hajlandóak válaszolni, csak hát akkor miért nem ezt mondták? A magánügy jobban hangzott, mint amikor az amerikai filmekben a vádlott az 5. kiegészítésre hivatkozva nem tesz magára terhelő vallomást. Vérprofi kommunikáció. Ugye a DK Magyarországot nem tekinti demokráciának. A kutyapártot nem tekinti ellenzéknek. Az erdélyi magyart románozzák, de a megafonos Bohár Dánielt, azt beengedik az árnyékkormányinfójukra, mint a sajtó képviselőjét. Én bevallom, bár ez tényleg magánügy, hogy nem néztem a meccset, de nagyon örültem annak, hogy kijutottunk az EB-re, nem csak amiatt, mert csodálatos élmény lesz nyáron, hogy minden romkocsma a válogatottnak szurkol, és jó látni, hogy végre olyanok képviselik az országot, akik megdolgoztak érte, és nem csak a köztévé hülyít minket azzal, hogy jók, hanem vannak eredményeik is. Ez például nagyban megkülönbözteti a Nemzeti 11-et a nemzeti kormánytól. Aztán Szoboszlai Dominik miatt is örülök, aki egy potenciális világsztár, ráadásul olyan, mint egy Disney herceg, gazdag, jóképű, végtelenül tehetséges és szingli. És hát van, amit még a Disney hercegek sem tudnak, 90 perc lóholás és 2 gól után ilyen lazán bevágni egy pálinkát. Ungari se világsztár. Legközelebb gólt lő, disznót vágnak a futópályán. Én nagyon nehezen tudok ellenállni annak a magyar válogatottnak, amiben van fekete, angol és német anyanyelvű, a többség pedig külföldön él és dolgozik, olyanok, mint egy nagyon liberális ember Insta ismerősei. Egy igazi szivárványcsapat. És nem utolsó sorban persze örülök, hogy az ország elégedett. Engem mondjuk még mindig zavar, hogy 2-szer annyiba került a Puskás, mint a vele nagyjából egy időben átadott madridi stadion, a Metropolitano, ami bár lényegesen olcsóbb, cserébe még egy icipicit nagyobb is, és legalább olyan modern, mint a Puskás aréna, de hát én egy kákán is csomót kereső lipsi vagyok, ami nem mondható el a válogatott szövetségi kapitányáról. Marco Rossi a bulgáriai továbbjutás után ugyanis magyarkodásból is bizonyított, azt találta mondani, hogy sok magyar van, aki nálam jóval kevésbé szeretik a magyar válogatottat, és jó lenne, hogyha szégyenkeznének. Marco, vaffanculo, öreg cimbora, elkezdted a megafon képzést? Csak óvatosabb, Márkító, nehogy jövőre tusványosan beültessenek a Németh Zsolt helyére. Öregem, alig 1 hónapja magyar állampolgár, és már úgy oktatszítja öntudatból, mintha nem egy digó bevándorló, hanem egy tőzsgyökeres kipcsak lenne, aki nyereg alatt puhította a karbonárát. Meg a vereckei hágon verekedte magát keresztül, hogy itt élhessen. Szégyenkezni kell, ha valaki jóval kevésbé szereti a válogatottat, mint ő. Havi 10 milliós fizetésére egyébként nem hiszem, hogy bárkinek is nehéz lenne szeretni a válogatottat, de az milyen már, hogy 1 hónapja magyar, és már körülbelül ott tart, mint a Bajer Zsolt.
Mi lesz itt 1-2 év múlva? Rózsaszínű focilabdákat fog darálni Dúró Dórával? Vagy közös éttermet nyit Németh Szilárddal, ahol a ház specialitása a sajtos tejfölös spagetti lesz ananásszal? A foci az ország egyik felét nem hozza lázba. Nem érdekli. Amivel nincsen semmi baj, mert a kosárlabdát szereti, vagy a Forma 1-et, vagy egész egyszerűen nem talál abban élvezetet, hogy 22 izmos, fürges srác feszülő naciban kerget egy golyót. Ezért hadd ne kelljen már szégyelniük magukat. És ha már magyarságversenyt rendezünk, akkor a futballszurkolás helyett inkább legyen az a magyarság minimum, hogy senki nem lop a közösből, vagy nem gyűlölködik, vagy nem hazudik. Esetleg lehetne mindhárom. Ezért kéne, hogy visszajöjjön a Gyurcsány. Nem csak a magyar válogatott vadásza a skalpokat, hanem Vajna Tímea is lopakodó üzemmódba kapcsolt. A 36. leggazdagabb magyar a bulvársajtó szerint közeli kapcsolatba került a Terminátorral, Arnold Schwarzeneggerrel. Ugye vannak, akiket a sok pénz nem változtat meg. Lagzi Lajcsi hiába épített mulatós birodalmat, hiába lett milliárdos vagyona, hát csak nem tudta megállni, hogy ne lopja az áramot. Orbán Viktornak hiába van stadionja, kisvasútja, kastélya és milliárdos rokonsága, hát csak nem képes az oktatásra vagy az egészségügyre normálisan költeni. És itt van Timi, aki még mindig Várkonyi Andrea éhségével falja az idősebb férfiakat. Persze az is lehet, hogy nincs is romantikus vonatkozása a közös szabadidő eltöltésének, rossz az, aki rosszra gondol, a menekülő asszonyt és az ovizsarut összekötheti 1000 más dolog, mint és szeretnek biciklizni. Az idősebb természetesen nem csak ócska eufemizmus a nagy korkülönbségre, hiszen a majdnem 80 éves acélizom kétszeresen is nagyapja lehetne Timinek. Egyrészt, mert a 76 év minden számítás szerint a nagypapakor, másrészt amiatt, hogy már 40 éve történt, hogy bemutatták a Conan a Barbárt, és ekkor látta meg a napvilágot Timi Junior is. Timinek úgy tűnik, hogy nem sikerült Vajna emlékét végképp eltörölni, emlékmást állít a helyére. Jó lenne érteni, hogy hogyan választ áldozatot a nagypapázós csaló. A jelenlegi információk alapján úgy tűnik, hogy vagy a feláldozhatók vannak veszélyben, Stallone, Jet Li, Van Damme, esetleg Chuck Norris lehet még a fekete özvegy célkeresztjében, de az is lehet, hogy Schwarzi volt az utolsó akcióhős, és az ő elejtése után a női predátor rámegy az Oscar-díjakra. Al Pacino például most szakított. De a főnyeremény Clint Eastwood, aki lassan 94 éves lesz, és a barátnője egy 54 éves öregasszony. Hajrá, Timi! És nem csak Timi, de Gabbenheimer sem nyugszik, aki ezen a héten sem tétlenkedett. Ezúttal nem a kereszténységbe, nem a magyarságba, vagy az egyik háttértáncosába csimpaszkodott bele a heti egódózisért, hanem a sümegen halálba kergetett fiúba. Az iskolai bántalmazás elől az öngyilkosságban menekülő kamasz kitűnő alkalom volt a tapolcai Piócának, hogy megint önmagát sajnáltassa, ugyanis valami megmagyarázhatatlan, rejtélyes okból ő is irigy, gyűlölködő emberek céltáblája lett. És Gabi minden tragédiában megtalálja a ránézve pozitív olvasatot, kiderült, hogy van egy újabb hős, aki nem visel köpenyt. Gabi nem csak szerető édesanyja, hűséges feleség, szenvedélyes szerető, popdíva, istenhírnöke, Orbán hírnöke, televíziós sztár és keresztény mártír, hanem egy életmentő lélekdoktor is, aki kevésbé szabad idejében öngyilkosokat beszél le a végzetes lépésről Instachatben. Legalábbis egy embert biztosan megmentett, hiszen ő maga mondta, hát egy közép-európai Wonder Woman, akinek a szuperereje a nagy lelke és az empátiája. Mindezt egy 16 éves gyerek tragikus halála kapcsán. Gabi a marketing szakma csúcsára jutott, itt nem osztottak lapot a gátlásoknak. Hát azt hiszem, hogy a gátlástalansága a közös pont Gabbenheimerben és a miniszterelnökben, aki ezen a héten 2 ajándékot is kapott, az egyiket tőlünk, adófizetőktől, 100 millió forintért építünk jégpályát a vezér szülőfalujába, ami nem is olyan sok, jövőre kaphatna egy vidámparkot, azután meg mondjuk egy színházat? Faszt. Egy tekepályát. És a másik ajándékot a Fidesztől kapta, ami újra elnökévé választotta a kongresszusán, ahol izgalmasakat mondott.
Szerinte nem azért jönnek ide a kínai akugyárak, mert olcsó a munkás és nyugodtan lehet mérgezni a lakosságot, tehát olcsó a termelés és még adózni sem kell, hanem Magyarországnak olyasmit kell nyújtania, amit más nem mer, nem tud, vagy nem akar, esetleg eszébe se jutott. A gógyi és a vagányság még mindig kemény valuta a világgazdaságban. És ebben nem állunk rosszul. a fideszes. Nagyjából azt adja be Orbán a követőinek, hogy a sunyiságuk meg a pofátlanságuk annyira imponál a kínaiaknak, mint a Cosa Nostrának a büntetett előélet, és ezért félreteszik az anyagi szempontokat. Milyen hihető, nem? Ez a Szijjártó jól bepaliszta a messzeföldről híresen, igazoltan balfasz kínaiakat. Gógyi! Magyarországon a jólét nem olyasmi, amit az állam osztogat, a jólét errefelé olyasmi, aminek előfeltétele a munka. Fordítva nem megy. Mondja ezt Orbán Ráhel apja, Tiborcs István apósa, Mészáros Lőrinc gazdia. Ezért mi világos célokat, konkrét célokat tűztünk ki magunk elé. A példátlan nyugati nyomás ellenére nem belekeveredni a háborúba. A gáz- és olajszankciók ellenére biztosítani az ország energiaellátását. A nemzetközi energiaárak száguldása ellenére megvédeni a rezsicsökkentést, a munkahelyeket és a családtámogatást. Az elszabadult infláció ellenére megőrizni a nyugdíjak értékét. A jegybankot kisegíteni, és 10% alá vágni az inflációt. Kivédeni Brüsszel kiéheztetési kísérletét, és kivontatni a gazdaságot a recesszióból. Jelentem a kongresszusnak, a kitűzött célokat elértük. Magyarán a képzelt ellenséget legyőztük, a konyhát felgyújtottuk, de el is oltottuk, jóval kevesebb a kosztpénz, de ezt letagadjuk. Jelentem a kongresszusnak, az emberek teljesen hülyék, a hatalmunk nincs veszélyben. A mi kormányunk ninja kormány. A dobócsillagot jókor, jó helyre kell hajítani. Nincs második esély. Ez viszont váratlanul őszinte beszéd, lehetne még strici kormány, jakuza kormány, bandita kormány, asszaszin kormány, de a ninja kormány a tökéletes hasonlat, hiszen a ninják gyakorlatilag orgyilkosok. Zsoldosok, akik pénzért ölnek. Elvek és erkölcs nélkül. Állarcban. Lopakodó, sötétben élő gonosz árnyak, akiket pattanásos kamaszfiúk romantizálnak, és persze a miniszterelnök, ő is szeret úgy gondolni magára, mint egy izmos, szálkás, hajlékony ninjára. Most a ninjáknak két alapvető jellegzetessége, hogy tetőkön ugrálnak és láthatatlanok. Nem megbántva a miniszterelnök urat, de képzeld már el, hogy bebújik egy bambusz mögé. Meg ahogy egyik tetőről a másikra ugrik, és